Üdvözleheletem! Szerbusztok, sziasztok! Hát honnan vettem én ezt a beköszönést, de igazából nem is lényeges. Folytatjuk a Hogwarts Legacy-t. Ugye többet játszottam, mint amennyit kiraktam belőle, de a fele csak kalandozás volt, de most rámegyünk egy kicsit a főküldire, és a mellékküldikre egyaránt. Ott tartottunk a főküldibe, hogy már nem is tudom pontosan. Úgyhogy nyomjuk. Nyomjuk, mint a szar, és veretjük. Mint az állat, úgyhogy 20-as szintű már Granger kalandjai folytatódnak. Nyomatjuk. Most dobtam ki nektek egy új reakció videót is, úgyhogy van elég sok tartalom az YouTube-omon. Igaz, nem a zenei oldalon, de vasárnap van ugyanaz új zeném, úgyhogy yeah. Nyomjuk, mint az állat. Megnézem, hogy működünk-e rendesen, de szerintem igen. Úgyhogy nyomatjuk. Én itt látom magamat. Ez nagyon jó, de nem hallom magamat. Ez nagyon jó, de aha. Jó minden. Hát aki becsatlakozik, igazából azért streamelek itt, mert itt jobb minőségben tudom utána feldobni nektek YouTube-ra. Na! Szóval most mit csinálunk itt? Mi van most? Azt mondja quests. Report, ja igen, Professor Frignek kell jelenteni. Azt mondja, el kéne menni növénytanórára. Use imminent Thunderbolt Potion, hogy az enemies. A Diffindót meg tudjuk tanulni. Itt a Wingardium Leviosát fogjuk megtanulni. Ezek meg mellékküldik. Megtanuljuk a Wingardium Leviosát, aminek már van egy Leviosunk, tehát azzal még nagyobb tárgyakat emelünk, tehát ez nem kicsit feleslegesnek tartom a Wingardium Leviosát, de jó, hát akkor menjünk. És ezt is trekkeljük? Egy talentem van, azt most nem baszom el. És akkor ezt locate-eljük. Jó. Húzzunk. Órára hugra bugosok. Imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Gondolom, hogy nem estek el csinálni a questet. Na. Tanuljunk. Tanuljunk, nagyon az órát. Nagyon tanulunk. Azért ez így kicsit kemény, nem nyúlnék hozzá. Ez csak egy ennyi volt, egy ilyen átvezető? Ugye... ez kell a potionhez. Be is gyűjtöttük. I've completed my assignments, Professor. Pleased to hear it. Professor Weasley will be too. I'll be sure to let her know how well you're coming along. Thank you, Professor. Professor Hecat tells me she taught you Levioso, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Wingardium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. Leviosa. Leviosa! When executed correctly, you should be able to pick up boulders as though they were sprigs of sneezewort. Tehát több dolgot tudunk fölemelni vele, és erősebb maga ez a cucc. Professor Garlic, a moment of your time? The plants are resting, so now's as good a time as any. Ezzel tudjuk emelni a dolgokat. Aha. Jó, hát ez... I was wondering,
What made you want to teach herbology? Mi motivált arra, hogy ezt tanítsd, ezt a tárgyat? I've always had an affinity for greenery, so this situation is a bit of a dream come true. Ez volt az álm, hogy ezt After tanítsa. graduation, I was thrilled to be asked to step in for my old herbology professor. He'd had a slight accident, you see. Oh dear. A shame for him, but it worked out well for you. Balesetet szenvedett az előzőtanak. He never really cared for the plants, and they could sense it. Oh, you'd be Sose surprised gondozta how úgy igazán a perceptive a növényeket. plant can be. At any rate, the trouble began one day when he cut into a wigan tree. Unfortunately for him, its leaves were hiding a bowtruckle. You may recall the marvelous creatures that resemble a twig. The little beast gouged the professor's eyes quite fiercely, but terrifying, I'd imagine. Likely for the professor, too. And that's when you took over as the herbology professor. Megsérítette a szemét. Not quite. Érdekes a színe, hogy After itt 3 kicsit weeks at átvált St. a szín. Mungo's, my predecessor regained a tiny Itt bit of his vakóbb a szín. eyesight. He insisted on returning to the greenhouse. Within a week, he claims by accident, kicked a Chinese chomping cabbage. So it was back to St. Mungo's for him. Hazudott arról, hogy mi történt. A fair bit of bad luck there, I'd say. Well, I felt awful for him, but I dare say upon his discharge from the hospital, his indifference to plants had turned to utter He lost what little patience he had left with a particularly temperamental venomous tentacula and, well, his resulting leave of absence can... I'm glad everything worked out as it did and that you're the herbology professor now. Örülünk annak, Very hogy olyan kind of you. Kicsit végigváltozott a szem. Oh, and remember, be kind... Jó, megtanultuk a Wingardium Leviosa-t, be tudjuk rakni, de ugye nem ide rakjuk, hanem... Hát... Berakhatjuk a főbe is igazából, teljesen mindegy, ez a támadó cucc. Wingardium Leviosa. You're a natural. És akkor tudjuk forgatni. Nagyon menőek vagyunk, nagyon menők vagyunk. Ja, és akkor... Volt benne alatt egy Maxima Potion. Tehát ezeket fel tudjuk emelni, és akkor lesz olyan... Ó. Tehát akkor ezzel fel tudjuk emelni ezeket a cuccmánynudlikat, és akkor lesz ilyen... Potionünk. Be kéne mennünk a... Wingardium Leviosa. Ah, tehát akkor... Aha. Chinese Jumping... Jó, szubcsi. Na, hát az a lényeg, hogy ezzel fel tudunk emelni olyan cuccokat is, amiket eddig nem gondoltunk volna, hogy fel tudunk emelni. Na. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Egy rohadt jól néz ki maga ez a növénytanos cucc is. Jó. Nem próbálok most annyi üres járatot csinálni. Hol van a... Hol van a szükségszobája? Azt jó lenne megtalálni. Hogwarts South Exit, ez a hospital, ez a kórházi szárny. Nem, hol van a szükségszobája? Potions Classroom. Nem itt, nem is itt. Nem itt van. Szerintem itt lesz. Nem. A Great Hallba még mindig nem tudunk bemenni. Boathouse-ba se voltunk még. Oda lemegyünk. Hol az Isten a szükségszobája, gyerekek? Meg kell találni, vagy mi az Isten? Na várj. Nem így.
Nem itt és nem itt. Hát akkor csak itt van. Transfiguration Classroom. Ez az átalakulás. Cucc. Ez a Transfiguration. Hogwarts Café. Castle, ja. Professor Weasley, ugye, mert ugye alakváltó Weasley. És mégis hol van a szükségszobája, mert ez így rohadtul nem lesz jó. Be kéne mennünk pedig. Hol a szükségszobája, de tényleg? Keleti szárny. Ezt meg kéne néznem, mert... Aha, ez is exit. Ki lehetne húzni. Ha beszarok, nem találom a szükségszobája. Na várjál csak egy pillanat. Ezt most megnézzük, mert nem tudom, hogy... Requirement, ugye? Az a... Bocsi srácok, ezt most meg kell néznem, mert nem tudom, hogy hol van. Nem Food Panda, nincs ilyen. Be kell mennem, mert van egy-két olyan cuccom, amit csak ott tudok megnézni. Jaj, de hülye vagyok, akkor a Secret Rooms-ra kell rámenni. Ezek, amiket megtaláltunk. Ugye ez a rim, ez meg a... Aha. Tehát erre kellett volna rámennem, és akkor ott lett volna. És akkor így nézzük ki nálunk a szükségszobája. Hát nem a legjobb, de megtaláló. Na nézzük. Mit tudunk felfedezni a cuccainkon. Hát elég szarok. Bocsánat, srácok. Na, ott jobb vagyok. És erre eltűntem. Tehát akkor mit kaptunk? Nézzük meg a Gears-t. Mert most már akkor lesznek cuccok. Ugye a lényeg az az, hogy ez van amúgy rajtam. De nem látszik, mert át lehet alakítani a lookot. Azt mondja, hogy igen. Hát ez ilyen ótvar ronda, de a defense-re rohadt sokat ad. Jézus atya, úristen. Mi a picsa? És akkor ezt lehet úgy csinálni, hogy meg lehet változtatni a kinézetét. Ugyanezt fogja beadni, csak megváltoztatja, hogy ne kelljen hülyén kinézni a játékban, mert az tényleg gáz. Szupcsi, és akkor kesztyűből mit kaptunk?
Igen, és akkor ez pedig... Hát itt nincsen sok új. De jó, na ez jól néz ki. Ez ad az offense-re 46-ot. Sálból... Hát én nem látok erősebbet, úgyhogy ez nem maradós. Aha. Inventory. Itt semmi extra nincsen. Jó, nézzük a questeket. Tehát, The Map Chamber. 10 szint kell hozzá. Diffindo. Ezek ugye nincsenek, ehhez meg ugye az kell, hogy Invisibility Potion kell használni, és egy Thunderbrew Potion-t az enemik ellen. Aztán Invisibility az van is. Nem biztos. Maxima, Focus... Nincs. Akkor viszont megpróbálunk csinálni. Azt mondja, Edorus tudunk csinálni. Csinálunk egy kis heal potion. Ezt ugye megvárjuk. Ez még szerintem olyan cuccok kellenek, a többi az, ami még nincs meg nekünk. Jade pénz, ezeket meg kell venni. Edorus tudunk csinálni. Aha. Jó, oké. Ezt most hagyjuk, és akkor megyünk a főküldire. Tehát ide. De most más nincs. Felfedeztük a gyorsutazási pontokat. Why not? I think it's nice to be able to look Kezdjük, hogy a back on kontroll. old diaries and see what you were doing in the past. I keep a diary. There, see? I'm not the only one. I'm sure lots of people are happy to write their every thought down on paper and have someone find it. Oh, well, of course you keep it in a safe place. Somewhere secret where no one would look. If it isn't the treasure. Revelio. Still can't believe you found In my that trunk. Ezt nem nyitottam ki? Hát akkor mindjárt gyorsan kinyitjuk. 0, az 1, 12-nek kell lennie, tehát az 4, az 5, ez se 7 kell. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-es. A 2-es, a 7-es az egyik. Állj. Ez kell ide. Oda meg 2. Na, ezeket így kell amúgy kinyitni. Ó. Tesztrálok. Nem jó helyen van a facecam, srácok. El kell onnan tegyem középre. Vagy nem tudom, hogy hova a Isten nyilába tegyem. Leközépre. Hát oda teszem. Na, szóval itt leszek lent középütt, bár ez itt is egy kicsit zavaró, de no parára. Jó. Menjünk Fig professzor, hogy mit csinál? Hát legyen nálunk. De ez meg nem jó helyen van, tehát semmilyen oknál fogva sem vagyok jó helyen itt. Pedig még nem látom a felírásokat. Bocs is azok, hogy itt nuboskodok, de... Well, perhaps not Madame Scribner, but anyone else, I'd say. Isn't Sebastian Sallow's family from Feldcroft? I would have expected him to be from somewhere more posh. I'd like to shop in the hamlet. Leteszem bal oldalra, még úgyse volt. Na. Menjünk Fig professzorhoz. Fing professzorhoz. Revelio. How
would you like to learn the knockback jinx Flipendo? Flippendo. Once you've completed the necessary tasks, come and find me in the greenhouse. I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. De sok Eldridge minden Diggory's történt. portrait in the common room told me about his great niece, Helen. His great niece? Yes, she used to be an Aura. Well, she took me to Azkaban Elmentünk az to meet Anne Azkabanba. Thisbe. You went to Azkaban? Igen. Quite an experience. But you see, Anne knew Richard Jackdaw before he died, so I had to find his ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a Ez Isten student Jackdaw. here long ago. Itt volt egy, ő Anyway, volt egy he told tanuló, me about a secret cavern. és ő I mesélt went nekünk there, egy and right next to titkos Jackdaw's barlangról, skeleton, I found the missing és pages. You found megtaláltuk the ugye pages? a I did. pages-eket, az And oldalakat. because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Ugye ez Shall egy we? szobát I was találtunk. hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Ugye most oda el kell vigyük a könyvet. Vissza is jöttünk ide. The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages Ugye hogy from the book? szerezte meg Jackdaw a pages? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Ugye eldobta Peeves-től Jackdaw. Ezeket az oldalakat, ennyit kell tudni. Safe travels, my young friends. Ezt a sálat szerintem én leveszem. Túl buzis. Hát az a baj, hogy nagyon sokat ad az offense-re. Egy rohadt sál. Viszont akkor, ha már nincsen, akkor ez appearance-t változtassuk meg, hogy nincs. De közben meg olyan, mintha lenne. Aha. Aha, és akkor így nincs ott, de jó az offense-ünk. Na, így jobban nézzünk ki. Ugye visszahozzuk a könyvet az alapítóknak, mondjuk az alapítók. It was beneath us all this time. Vele gondolok, hogy ez alattunk volt egész végig. Hát igen. A Roxford sok titkos dolgot rejt. Az a szemüveggel nyom, mint a partiból jöttünk volna. Oda kell letennünk a könyvet. Gondolom ez a könyv amúgy az erő, annak az erőnek a elmagyarázására van. Amit ugye mi tudunk úgymond uralni. This looks promising. Ugye Renrök az egy kobold lázadást akarna csinálni, csak ő meg eznek az erőnek a rosszabbik oldalát fogta meg. De komoly. A map. There's Hogsmeade. And Roxford. here, the Forbidden Forest. Ugye a tiltott rengeteg. Of course, Hogwarts. It's magnificent. És a Roxford. Ez egy mappa, amin most járkálunk. A térkép. If only you were here to see this. Ugye csak mi látjuk őket. Azt ugye nem látja Fig professzor őket, nem láthatja, csak az Hello, az... Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber.
That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Do you recall the pensive memory? You and your friend Charles spoke of the port key, and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, ugye ez rejtve volt mindenkiről ez az erő. Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Ugye egy ability-vel lehet ezeket megcsinálni, amiket ők adnak, és most ez a map, amit itt látunk magunk alatt, ez jelezi, hogy ezek hol vannak ezek a próbák. It's not far. Ugye ez is egy tower. You may have seen it yourself. I don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. Ugye előre küldtük Fig professzort, hogy nézze meg, hogy egyetem biztonságosak ezek a helyek. Be careful, and do not tell anyone where you're going. Szubcsi. Tehát ugye akkor ezek a próbáknak a helyei lesznek majd, ugye itt kezdődik, ez a második, Roxmorsban van a harmadik, gondolom én, és akkor így tovább, így tovább. Itt még lehetne itt kalandozni, meg minden nyila, de nem hiszem, hogy fogunk. It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Meg fogjuk tanulni a freezing spellt. A megfagyasztó spell, most én átoknak fogom mondani, vagy varázslatnak. Szubcsi. Na, tehát akkor vannak assignmentek, amiket kell csinálni. Lehet a főküldét is csinálni, de nem érdemes belemenni így egyből. Bár 11-es szint kell hozzá, 20-asok vagyunk, úgyhogy... Pop balloons around the Quidditch pitch. Pop balloons Hogsmeade Station. Ezt gyorsan megcsináljuk. Ez a fagyasztós cucc, ez még jó is lehet. Gyorsan utazunk Hogsmeade-be. Vagyis, hogy Roxmorsba. Csak ide gyorsan utazunk. És akkor gyorsan meg javeljuk ezeket a ballonokat. Miért van ennyire balra állítva amúgy a kijelző? Ez kicsit olyan fura nekem most. Ez olyan fura.
calibration. Nem. Motion blur, depth of view, film grain. Ez a hang. Camera relative targeting. Ez nem az. Mit csináltam? Camera shake. Left-handed, nem. Switch sticks, nem. Text size. Normal. Fura, hogy egy kicsit így balra van a kamera. A karakterünk egy kicsit így balra tolja, na? Gondolom, azokat a ballonokat kéne nekünk. Hát ez nem így. Ez amúgy hol van? Ez hol van? Hát ezt nem akartam. Revelio. Ez itt ilyenkor mit mutat? Az a melyik quest lenne? Hova trekkel most ez? Aha, main quest felé. Revelio. Engem nagyon zavar, hogy ott vagy a kamera.